Sziasztok kincsvadászok, üdvözlök mindenkit a Kalóznaplón. Ma egy különleges indie remeket hoztam nektek, amiről már láthattatok egy rövid trélert is, nem is olyan régen a csatornán. Régóta vártam már, hogy készíthessek egy bemutató videót erről a gyöngyszemről, aminek már az első képe is azt suttogják. A tengeri huligánok bizony hamarosan duhajkodni indulnak. Ez itt az Uncursed, egy magyar fejlesztésű kalózos játék, mely a Creadigma Studio gondozásában készül, és már most rengeteg izgalmas élményt hordoz magában. Tartsatok velem ebben a bemutató videóban, és meglátjátok, miért is várom ennyire ezt a játékot. Az Uncursed egy kooperatív kalandozásra megalkotott játék, ahol maximum 6 játékos együtt próbálja meg túlélni a viszontagságoktól cseppet sem mentes kalóz élet mindennapjait a játék több szigetből álló világában. Mindez talán szokványos kalóz történetnek hangozhat elsőre, a történetben van egy igencsak érdekes csavar. Egy titokzatos esemény következtében a bolyongó lelkek elkezdtek eltűnni, mintha valami csapdába ejtette volna őket. Halott kalózként egyetlen esélyünk maradt arra, hogy visszatérjünk régi, mohó kalóz életvitelünkhöz. Alá kell írjuk az Uncursed paktumot. A szerződés szerint fel kell kutatnunk és meg kell szabadítanunk a csapdába esett lelkeket, mielőtt örökre elvesznének az ismeretlen fenyegetés sűrű ködében. Cserébe a megmentett lelkek kvóta teljesítéséig bármennyi szerúra élethetünk. Tehát röviden összefoglalva, ez egy kalóz, ez egy halott kalóz. Halott kalóz ismét kalóz akar lenni, halott kalóz aláírja az Uncursed paktumot, és tadá! Kalózmosoly, öröm, boldogság. Ez egy régi verziós kalózmodell a játékból, de az előrendelőknek elérhető lesz elérhetetlen áron. Plusz, ha még ma wishlistelitek a játékot, akkor egy második, teljesen ugyanilyen skin is jár hozzá. Plusz 2, ha másnak is megmutatjátok a videót és a játékot, plusz egy élet, és 10% részesedés jár az összegyűjtött aranyaiból. Eddig próbáltam elkerülni a Sea of Thieves-el való folytonos összehasonlítgatást, mely egészen pontosan 2 percig tartott. Profi videós, ladies and gents, profi videós. Nope. De inkább megteszem én, mivel egész biztos, hogy ti nézők is ezt fogjátok tenni, így jobb inkább rögtön el is magyarázni a hasonlóságokat és különbségeket. Az Uncursed-ben nem FPS nézetből szemlélhetjük a játékot, hanem top-down, vagy magyarul felülnézetes perspektívából. A Creadigma nekem tartott bemutató folyamán el is magyarázta, hogy nem csak amiatt választották ezt a nézetet, mert szerették volna minimalizálni annak a lehetőségét, hogy más kalózos játékokhoz, Sea of Thieves hasonlítsák a játékukat, hanem bizony ezen döntés mögött természetesen teljesen tudatos, játékdizájnt fundamentálisan érintő dolgok is lapulnak. Csak hogy néhányat említsek, mennyire engedjék, hogy a kameraszög vertikálisan állítható legyen, mennyire lehessen ráközelíteni a karakterre, hogyan befolyásolja ez azt, hogy hogyan fut a játék a hardveren, vagy épp a játékban megtalálható dungeonöket. Ha már dungeonokról van szó, nézzük meg, mit is fogunk csinálni az Uncursed-ben. A játék elkezdése után, kezdetben minden alkalommal a kocsmában ébredünk majd. Sea of Thieves. Én kérek elnézést, eske ez volt az utolsó. És dönthetünk, hogy egy napi kihívás teljesítésére indulunk, mely procedurálisan generál dungeonok mélyébe kalózol el minket. Vagy nekiállunk lerészegedni a kocsmában, és arra dobáljuk meg egymást. Bizony, a játékban ezt a nemes matériát kincsként adhatjuk el, mi több, van egy kis esély arra, hogy annak arany változata fogja elhagyni nemesebbik felünket, így még több aranyat kaphatunk majd azért. Egy biztos, ezt hamarabb fogod látni a játékban, mint a Shrouded Ghostot. A dungeonokban többféle feladatunk is lesz, és természetesen kalóz kalandba illő ellenfelekkel is meg kell majd vívjunk, olyanokkal is, melyek elől jobb lesz, ha inkább csak menekülünk. És persze az sem árt, ha mindeközben minél több, minél értékesebb kincset sikerül onnan kimenekítenünk, melyek között lehetnek olyanok is, melyekhez lelkek vannak ragadva. Hogy ez miért fontos? Emlékeztek? Az általunk aláírt Uncursed paktum szerint ezen lelkeket kell kiszabadítanunk, hogy hogyan tudjuk ezt megvalósítani, az maradjon meglepetés. Ez lesz tehát egyik fő feladatunk a játék során, melyhez nem csak a nappalok és éjszakák váltakozása, melynek szintén komoly jelentősége lesz a kalandjaink folyamán, hanem dinamikus időjárás is társul, és persze kalózunk kinézetét és ruháját is kedvünk szerint változtathatjuk, sőt, még akár speciális skineket is szerezhetünk majd. Azok se keseredjenek el, akik nem szeretik a PvP-t a játékokban, ugyanis az Uncursed csak és kizárólag PvE élményre fókuszáló kalandokat tartogat. Ráadásul mindezt ékes anyanyelvünkön, teljes magyar nyelvi támogatással élvezhetjük. Arról már nem is beszélve, hogy a játékhoz választott artstyle is rendkívül ízléses, és kétségkívül sugározza magából azt a bizonyos kalózos hangulatot, amit mind megszerettünk sok évvel ezelőtt egy másik kalózos játékban.
Szia! Oké, tényleg nem hasonlítom többet a szothoz. Végeztem. Rengeteget tudnék mesélni arról, hogy mennyi mindent sikerült Ádámnak és Bencének belevarázsolni ebbe a rendkívül ígéretesnek érkező kalózkalandba, de szeretném meghagyni nektek a felfedezés élményét. Ha visszaemlékszem arra, hogy miért szerettem meg annó a Sea of Thieves-t, nem is feltétlenül a kalózos témaválasztás volt a döntő, hanem a felfedezés varázsa, és ami a legfontosabb, a közösségi élmény. Az Anchors bizony mindezen tulajdonságokkal rendelkezik, mi több, a közösségi élmény fundamentális részét képezi a játéknak, mely olyan élményeket tartogat, melyeknek egész biztosan te is a részese akarsz majd lenni. Hogy hogyan és mikor teheted ezt meg? A játékot akár ma wishlistre is tehetitek Steamen, a linket megtaláljátok a videó leírásában. Ugyanis a tervek szerint évvége fele jön a demo és beta tesztelés, valamint korai hozzáférésben fog megjelenni valamikor 2026-ban, majd pedig a jelenlegi állás szerint 6-12 hónappal ezután végleges formát ölt majd. Eközben persze a Kreadigma srácok nem a hasukat fogják sütetni a játék valamelyik lakatlan szigetén, kedvenc koktéljukat szűrcsölgetvén, hanem jobbnál jobb, új funkciókkal és tennivalókkal tervezik bővíteni a játékot. Ja, és mielőtt elfelejteném, csekkoljátok a kitűzött kommentet a videó alatt. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz rá egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!